A műsor Budapestről jelentkezik. Itt van Friderikus Sándor. Békesi László óriás cikket írt az Élet és Irodalomba a Maffia állam gazdaságpolitikája címmel, amelyben nem csak annyit tesz, hogy egy logikára felfűzi mindazokat a gazdaság és társadalompolitikai jelenségeket, amelyeket az elmúlt 4 évben hónapról hónapra, de szétszórva megfigyelhettünk az Orbán kormány gyakorlatában, és amelyek lényegét láthatóan oly sikeresen lefedték az ideológiai szólamokkal nemzetről, függetlenségről, gazdasági fejlődésről, rezsiharcról, nemzetközi összeesküvésről. Hanem a magyar szelleméletben szokatlan dolgot tesz Békesi László, elfogad egy új terminológiát, fogalmi keretet és értelmezést, amelyet a különféle tudományágak művelői széleskörűen alátámasztottak. Ezt a fogalmi keretet a Magyar Bálint által meghonosított és az általa szerkesztett kötetben sokoldalúan bizonyított maffia állam jelenti. A szokatlanság pedig abban áll, hogy a magyar értelmiségi közéletben, az ilyen kísérletekben általában azt szokták keresni, hol vannak a gyenge pontjai, miért bírálható, mennyiben használhatatlan. Békesi László ezzel szemben nem csak elfogadja az értelmezést, hanem a saját logikája vezérfonalának teszi meg, erre alapozva elemzi végig az egész Orbán rendszert. Békesi László közgazdász, egyetemi tanár ül asztalunknál. Tényleg szokatlan a magyar szelleméletben másnak és másoknak a szellemi innovációját, ha úgy tetszik, elfogadni, alkalmazni, inkább fanyalogni szoktak rajta. Ezek szerint ez valóban új látószöget kínált önnek, hogy rendszerezze mindazt, amit a maffia állam gazdaságpolitikájával kapcsolatban gondol? Nem csak új fogalmi és gondolkodási keretet ad, hanem egy mankót is. A közgazdászok bíbelődnek most már idestova 4 éve azzal az ellentmondással, hogy noha az Orbán kormánynak hatalomra kerülése előtt és azt követően az egész 4 esztendő alatt koherens, összefüggő gazdaságpolitikai programja nem volt, ennek ellenére mégis működtetik a gazdaságot, képesek voltak ezt a 4 évet tulajdonképpen úgy vezényelni és úgy kormányozni, hogy igazán nagy botrányok, az időnként kétségkívül meglévő elégedetlenség, kritikák dacára nem kísérték a tevékenységüket. Önmagában véve ugyan helytálló volt az a kiinduló feltételezés, később aztán megállapítás, hogy minden eszközt igénybe vesz az Orbán kormány hatalmának megszerzése először, majd később megtartása, sőt prolongálása érdekében. Ez azonban közgazdasági értelemben nem elég magyarázat. Magyar Bálintéknak az elemzése arra ad lehetőséget, hogy azt a 2 alappillért, amin az Orbán rezsim nyugszik, nagyon világosan látni lehessen, és erre a gazdasági döntéseknek egy logikáját is fel lehet építeni. Ez pedig úgy szól, hogy a politikai hatalom az a végcél, aminek a megszerzése és megtartása érdekében minden eszközt korlátlanul igénybe lehet venni, így a gazdaságpolitika eszközrendszerét is. Ebben az értelemben viszont a politikát gyakorlók, és ez egy szűk kör, ennyiben felel meg talán ugye a maffiában közismert család fogalmának, lényegében egy gazdasági vállalkozássá válik. Egy politikai vállalkozás, amelyet egy széleskörű fölhatalmazás legitimál, így alakul át egy gazdasági vállalkozássá. Lényegében az Orbán kormány 4 éves gazdaságpolitikája nem más, mint a maffia család üzleti terve. Ezt pedig következetesen, nagyon megfontoltan és hihetetlen energikusan viszi végig. Ma már múlt időben lehet mondani, hiszen lezárul a ciklus. Még egy dolgot jól esett olvasni az ön tanulmányában, hogy ön számos politikával meg gazdasággal foglalkozó kollégájával ellentétben igenis tudatosan végig gondolt rendszert lát abban, ahogy Orbánék ezt az országot átalakították, nem csak a gazdaságát, hanem tulajdonképpen az alrendszereit is. És azért volt ezt jó olvasni, mert régóta nekem is az a véleményem és meggyőződésem, hogy itt nem pusztán hatalmi érdekekről van szó, amelyet azt szerint toldozgatnak, foldozgatnak, hogy hol látnak benne lyukat, hanem végig volt gondolva egészen pontosan nem csak az cél, hanem a lehető legszélesebb körben a hozzá vezető eszközök sorozata is.
Ez valóban így van, és noha első pillanatra most ellentmondásnak fog tűnni, ha azt mondom, hogy ennek dacára az elmúlt 4 év gazdaságpolitikai döntései, lépései nagyon sokszor improvizáltnak, ad hoc lépéseknek tűnnek, az egész mégis összeáll egy rendszerré. Mi is ennek a rendszernek a lényege? Ugye a rendszernek az a lényege, hogy úgy monopolizáljuk a hatalmat, hogy a hatalom monopolizálása közben szélesítsük azt a bázist, amely legitimmé tudja tenni ezt a hatalmat. Szélesítsük a saját klientúránkat, a választóbázisunkat, azokat az üzleti köröket, akik minket nem csak elviekben, politikailag az utcán, a nyilatkozataikban, hanem bizony gazdasági erővel is támogatnak, ezekre tudunk támaszkodni. Ebből a szempontból a gazdasági döntések mindegyike hordoz magában olyan elemet, amely ennek az egyre szélesedő körnek a pozícióit javítja. Piacot biztosítunk nekik, javakat, állami támogatást, adókedvezményeket, rendkívüli megbízásokat. Tehát magyarul újraosztjuk a jövedelmeket az államban, újraosztjuk a vagyonokat, vagy legalábbis a vagyonoknak egy részét, részben az állam közreműködésével, de mindenféleképpen a jog eszközeivel, újraosztjuk azokat a piacokat, amelyek tetszenek nekünk, és amelyekről azt gondoljuk, hogy annak a háttérbázisnak, annak a klientúrának a gazdasági erejét képes növelni, amelyre mi támaszkodunk. Emögött egyébként, bocsánat, van egy mondjuk nemzetközi standard, amelynek megfelelően ezt végre lehet hajtani, ha valaki ezt gondolja helyesnek, vagy pedig Orbán mögött van egy olyan intellektuális közösség, amely ezt jó előre végig gondolta, és meglehetősen precízen végre is hajtotta. Nemzetközi standard biztos, hogy nincs, ennyiben a dolog tényleg unikális. Amikor tehát azt az egyébként öntömjénező jelzőt halljuk, hogy mi unortodox gazdaságpolitikát hajtunk végre, az nem egyszerűen azt jelenti, hogy szembe megyünk a közgazdasági mainstreammel, tehát azzal a fővonulattal, amely uralja jelenleg ugye 21. század második évtizedében a világgazdaságot, és még egy ilyen egyébként világméretű gazdasági válságban szokatlan eszközök alkalmazása esetén se engedi meg magának azt a luxust, hogy fölrúgjon minden érvényes közgazdasági törvényszerűséget, ezt Magyarország megteszi. Ennyiben tehát egyedi, unikális. Ha van valami kapcsolat a nemzetközi sztenderdek és a magyar gyakorlat között, akkor ez talán egy ponton ragadható meg, nevezetesen kétségkívül a 2008-ban kirobbant subprime válság következményeként a világgazdaság irányításának, gazdasági mechanizmusainak jó néhány eleme úgy tűnik, hogy ebben az időszakban nem alkalmazható. Ehelyett, akár kísérletként is, a világ nagy gazdaságai, nagy agytrösztjei újabb eszközöket próbálnak ki. Ezeknek a kipróbálása vagy sikeres, vagy nem. Gondolok például az ultralaza monetáris politikára, ugye a Fed beavatkozására a folyamatokban. Ezt a fajta analógiát használják föl Orbánék a teljesen szokatlan magyar megoldásoknak az alkalmazására. Mondanék egy konkrét példát. Miközben a világ nagybankjai öntik a pénzt, ugye a piacokra azért, hogy megszüntessék a pénzvilágban kialakult bizalmatlanságot és likviditáshiányt, és ezzel lényegében támogassák a gazdaság növekedését, aközben Magyarországon egy teljesen szokatlan jövedelem elvonási és átcsoportosítási megoldással tökéletesen átszabják a magyar adórendszert. Ennek az átszabásnak a következményeként kiemelten jó pozícióba hozzák a saját klientúrájukat, a legmagasabb jövedelemmel rendelkezőket, a nagy családosokat, akik egyben, rögtön hozzáteszem, nagy jövedelemmel is rendelkeznek, majd az így keletkezett lukak betömésére gátlástalanul nekiesnek néhány szektor extra adóztatásával, és pótolják ezeket a hiányokat. A bankrendszer sanyargatása, ugye az infokommunikációs területnek a sanyargatása, a közüzemi vállalatoknak a sanyargatása, egy időben ugye a belkereskedelemnek a pluszadóztatása, mind-mind ilyen. Ez elképzelhetetlen a nemzetközi világban. És ez van amögött, amit ők unortodox politikának neveztek el? Unortodox jelzővel illetik, és azt mondják, hogy ez egy szellemi innováció. Mi több, ugye, ez egy nagyon kreatív gazdaságpolitika, ráadásul sikeres, hiszen Magyarországon működik, és ezért ugye mondanak ilyen fellengzős megállapításokat, hogy a világ, de legalábbis Európa előbb-utóbb utánozni fog minket ebben. Szó nincs ilyenről. Volt a kérdésében
még egy elem, nevezetesen, hogy van olyan agytröszt Orbánék mögött, akik így módon végig gondolták ennek a 4 évnek a gazdaságpolitikáját, és aztán ennek a konzekvens megvalósítását hajtja végre a politikai akarat nagy felhatalmazással, parlamenti háttérrel, a jogszabályi anyagoknak a tulajdonképpen korlátlan átalakításával. Nem hiszem, hogy ilyen létezne. Olyan azonban, akkor az egész mögött egyedül Orbán Viktor áll? Nem. Az a koncepció, amelynek a lényege, hogy fiúk, ezt a hatalmat most megszereztük, ezt a hatalmat nem engedjük ki a kezünkből. De ahhoz, hogy ezt a hatalmat meg tudjuk tartani, ahhoz a támogatottságunkat meg kell őrizni, esetleg még növelni is kell, hiszen az ad nekünk biztonságot. Hogy ezt a biztonságot senki ne zavarja, ezért minden akadályt eltakarítunk az útból. Átszabjuk a magyar alkotmányt, átszabjuk a magyar jogrendet, a jogállamiság minden olyan elemét megváltoztatjuk, amely egyfelől belső kontroll gyakorol, kívülről pedig kiszállunk minden olyan nemzetközi egyezményből, amely a külső kontrollal fékezné, ami egyébként korlátlan döntési lehetőségeinket. Egyedül a miniszterelnök, vagy semmilyen? Azért ott is van nagyon sok értelmes ember, vannak kutatóintézetek, vannak műhelyek, és hát van pénz, amivel finanszírozni lehet ezeknek a működését. Nos, tehát ilyenek nyilván vannak. Akkor arra kérem, hogy most rendezzük el elsősorban a fejekben, hogy melyik jól ismert intézkedésük mennyiben szolgálta a célt, hogy idézve az ön írását, egy politikai vállalkozás, gazdasági vállalkozás alakíthassanak át. Ahogy ön írja, hogy vált a kormány gazdaságpolitikája a maffia család üzleti programjává. Ugye egy demokrácia arról szól, hogy az államhatalomnak, a végrehajtalomnak mindig vannak belső korlátai, kontrolljai, amelyek megakadályozzák, hogy bárki a saját javára vissza tudjon élni a hatalommal. Erre egy egész intézményrendszer alakult ki, és működik ennek érdekében. Ön sorra veszi ebben az ésbeli írásában, hogyan építették le az elmúlt 4 évben a gazdaságpolitika minden belső ellenőrző, illetve korrekciós mechanizmusát. Ismert dolgokról van szó, de azért arra kérem, hogy néhányra mutasson rá konkrétan is. Legfeljebb felsorolásra vállalkozhatunk, hiszen nagyon hosszú lenne megismételni mindazt, amit kifejtettem a cikkben. Ugye az alkotmány helyett belépő új alaptörvény megváltoztatja alapvetően többek között a legfőbb jogosítványokkal rendelkező alkotmánybíróságnak a hatáskörét. Az alkotmánybíróság hatáskörének szűkítése, csökkentése azt jelenti, hogy innentől kezdve az alkotmánybíróság közvetlen gazdasági jellegű költségvetést érintő kérdésekben már nem foglalhat állást. Nem állapíthat meg jogtalan adóztatást, méltánytalan, visszamenőleges adóztatást, nem döntheti el azoknak a törvényeknek vagy kormányintézkedéseknek a sorsát, amelyek egyébként nyilvánvalóan a gazdaság vagy a gazdaság egyes szereplőinek, vagy akár a lakosság egyes rétegeinek az érdekeit alapvetően séríti. Innentől tehát az alkotmánybíróságnak ez a fajta fékszerepe megszűnik. Azok az intézmények, amelyek bírálják az államnak, a kormánynak a gazdálkodását, azok ugyanilyen fontosak. Ilyen volt például a Költségvetési Tanács, amelyet 2008-ban hoztak létre, kitűnő szakértőkből, független szakemberekből. Ezek bírálták, addig, amíg bírálhatták, amíg léteztek az Orbán kormány minden évben benyújtott költségvetését, rámutatva annak illuzórikus voltára, gyengeségeire, gazdasági hátrányokkal járó hatásaira. Szétverték a Költségvetési Tanácsot, utána csináltak egy mondva csináltat, amely 3 tagból áll, szakaparátus nélkül, a 3 tagból 2 közvetlenül a kormánynak az embere. Ilyen volt többek között, és ilyennek kellene lennie az állami számvevőszéknek, amelynek az a funkciója, hogy az állami szervek gazdálkodását ellenőrizze. Nos, ez sokkal... Beültettek az élére egy fideszes egykori képviselőt, ugye? Igen. Fidesz tagot. Hogy mondjam, az legfeljebb ugye a haba tortán, hogy egy párt... Nem esetben mutatja, hogy körülbelül miről vagy milyen intézményről van szó. De a funkciója innentől kezdve az ásznak megváltozik. Hát sokkal inkább ugye azoknak az intézményeknek a bírálatára szorítkozik, amelyek vagy ellenzéki kézben vannak, lásd önkormányzatok, vagy pedig a kormánynak nem tetsző tevékenységet folytatnak. Ilyennek lehet tekinteni talán utolsóként, de hatását tekintve legfontosabb elemként a Magyar Nemzeti Banknak a megszállását. Ugye a Nemzeti Bank a legfontosabb független intézménye a gazdaságpolitikának, a monetáris politika irányítója, és mint ilyen általában a kormányzati politikák legkomolyabb bírálója.
a fiskális politikának is, a kormányzati tulajdonpolitikának is, a jövedelempolitikának is. Így teremti meg, vagy így segíti a fiskális, a monetáris és a jövedelempolitika közötti összhangnak a megteremtését. Nos, a jegybank ezt a funkcióját a teljes átvétel után, ez alatt a monetáris tanácsnak az átalakítását, illetve a jegybank új elnökének a kinevezését értem, lényegében megszűnt. Innentől kezdve nem a gazdaságpolitika monetáris elemének legfőbb tudója, irányítója és szabályozója a jegybank, hanem, ahogy ezt Matolcsiék mondják, kéz a kézben járva a kormánnyal, a kormány gazdaságpolitikájának kiszolgálója. Egyébként ez kizárt? Tehát egyébként nincs olyan értelmezési mező, amiben belehelyezhető, hogy akár így is működhet, például a Nemzeti Bank? Azért nem, mert van egy konkrét gyakorlat. Ez a konkrét gyakorlat pedig Matolcsiék uralkodása azt bizonyítja, hogy 2 ponton is hazárdjátékot folytatnak. Az egyik lényegében korlátlanul csökkentik a jegybanki alapkamatot. Volt honnan, ezt rögtön hozzá kell tenni. Ennek a lehetősége a világgazdaságban kialakuló kedvező befektetői környezetben, illetve a magyar egyensúlyi viszonyok javulásának következményeként teret adott a 7%-ról induló jegybanki alapkamat csökkentésére. De a piac nagyon világosan jelezte, hogy ennek a csökkentésnek az alsó határa ott van, ahol még a nemzetközi befektetőknek megéri magyar állampapírokat vásárolni, mert azok fedezik azt az ország kockázatot, amely egy ilyen bizonytalan helyzetben, bizonytalan gazdasági alapokon nyugvó országban mindig jelen van. De nem vásárolják továbbra is az állampapírokat? Persze vásárolják az állampapírokat, ugye rövid távon a rövidtávú állampapíroknak a hozama igazodik a jegybanki alapkamat változásához, csökken, de a közép- és hosszú távú hozamok már növekednek. Hogy még világosabb legyen, miközben jelen és ez pillanatban... miért baj, bocsánat, csak hogy fejezze be ezt a gondolatot? Hát azért, mert később ezt nekünk ki kell termelni, vissza kell fizetni. Tehát itt nem arról szól a történet, hogy az Orbán kormány majd a 6-6,5%-os hozammal eladott 10-15 éves állampapírjainak a hozamát fogja visszafizetni, hanem a 15-20 év múlva uralkodó kormányoknak és gazdaságpolitikának kell majd ezeket a jövedelmeket létrehoznia, hogy abból tudja teljesíteni a lejáró papíroknak a visszafizetését és a hozamokat. Ugye a rövid hozamok csökkennek, a hosszú hozamok nőnek, ami azt jelenti, hogy a piac azt a kockázati felárat, amikor vásárol magyar papírokat, megköveteli akkor is, hogyha az alapkamat ennél alacsonyabb. És abban a pillanatban, amikor azt a bizonyos minimális hasznot, amely a piac számára még ahhoz szükséges, hogy a kockázatosnak minősülő országok papírjait megvegye, átlépi a magyar kamatcsökkentés, akkor azonnal szabadulni kezdenek a papírok egy részétől, és rontják az árfolyamot. Amikor 3% alá csökkentette első ízben a monetáris tanács a magyar alapkamatot, pillanatok alatt 310 forint fölé romlott az euró árfolyama Magyarországon. És akkor sem állt meg, amikor pedig meg kellett volna állni, a hasonló kockázatos befektetési országokban mindenütt már szigorítottak a monetáris politikán, néhány országban durva kamatemelést hajtottak végre, Magyarországon egyelőre nincs ilyen helyzet, de meg kellett volna állni a csökkentéssel, és nem kellett volna ezt a hazárjátékot tovább folytatni. Mert ezt úgy értékelő, hogy hazárjáték? Ez egyértelmű. Tehát ez a forint árfolyam nem lehet olyan gondolkodás, hogy éppen ez a helyes? Hogyha egy monetáris hatóság azt gondolja magáról, hogy ő pontosan tudja, hogy mi az az árfolyam, ami a gazdaságnak jó, akkor azt el kell zavarni. Tehát ugye ez a hályogkovácsoknak a magabiztossága. Tudja, ez az a ló, amelyik nem vak, hanem bátor. Szóval ugye a monetáris politikát szerencsejátéknak tekinteni, a kamatpályának a meghatározását egy rulettasztallal összetéveszteni, az nem bocsánatos bűn. De akkor maga mivel magyarázza ezt? Mivel magyarázza, hogy mégis így gondolkodnak a tudatlansággal? Vagy mit hazárdíroznak? Tehát Három dolgot tudok azonosítani, ami egyébként ennek a logikának megfelel. Az első, hogyha a jegybank következetes és felelős monetáris politikát folytat,
akkor a kormány gazdaságpolitikájának számos elemét bírálnia kell. Többek között bírálnia kell a gyakorlatilag lenullázott potenciális gazdasági növekedést, mert ennek hiányában hosszabb távon azokat a hozamokat nem lehet kitermelni, amelyeket egyébként az ország finanszírozása érdekében az eladott állampapírok után fizetni kell. Egy ilyen bírálat nyilván azt jelenteni, hogy Orbánék belülről, a független jegybank részéről kapnak egy kritikát, holott az egyik szándék pont az volt, hogy ezeket a belső kritikákat elnémítsák, beállítsák a sorba. Belepleződne magyarul a gazdaságpolitikája. Hát erről szól a történet. Ez az egyik dolog. A második dolog, miközben a gazdasági növekedés esélyének a lényegében megszűnése, vagy minimálisra csökkenése alapvetően az Orbán rezsim gazdaságpolitikájának következménye, elvárja a jegybanktól ugyanez a kormány, hogy a növekedést ösztönző lépéseket tegyen minden eszközzel, tegye nagyon olcsóvá a hiteleket. Ez nem egyszerűen az alapkamat csökkentése, hanem az úgynevezett növekedési hitelprogramnak a működtetése, amely olcsó forrásokkal látja el a kereskedelmi bankokat. In concreto 2,5%-on kapják a kereskedelmi bankok ezt a pénzt. Ugye ma még a 2,5%-os növekedési hitelprogramnak a maximális kamata és a jegybanki alapkamat 2,7 pontja között még mindig van 0,2%. Erre mondják azt ugye az elemzők, hogy hát bármilyen kockázattal jár is, bármennyire veszélyezteti az árfolyamot, bármennyire is sebezhetővé teszi esetleg ugye az ország pénzügyi egyensúlyát, a 2,5-ig nem fognak megállni, akármilyen hatása lesz az ügynek. Ez a második dolog, amit azonosítani lehet. A harmadik, azt nem tudom bizonyítani. De hát éppen a maffia állam logikája arra épül, hogy a gazdasági döntéseknek legyenek haszonélvezői. Azok legyenek a haszonélvezői, akik hozzánk közel állnak. Tehát kik? A családtagjai. Azok az emberek, azok a vállalkozók, ugye, akik a klientúrához tartoznak. Mondaná ezt konkrét, hogy mire gondol? Hát persze. Hogyha a kormány, illetve a jegybanknak az elnöke azt mondja, hogy nekünk nincs árfolyam célunk, nem érdekes, hogy alakul az árfolyam, azt majd a piac el fogja dönteni. Nem törődünk azzal, nem fogunk semmilyen eszközt bevetni azért, hogy az árfolyamot erősítsük, hogy kordába tartsuk, sőt, az árfolyam romlás ellenére, mondja Matolcsi, az első pofon után még mindig van tere az alapkamat csökkentésnek. Ez egy olyan verbális üzenet, ami azt jelenti, hogy emberek, ide lőjetek. Romlani fog a forint árfolyama, tessék sortolni, de keményen. Aki ezt kockázat nélkül tudja megtenni, az hatalmas pénzeket, profitokat kaszál rövid távon. Még egyszer mondom, nincs a kezünkben egyetlen olyan adat vagy bizonyíték sem, hogy a rezsimhez közel álló vállalkozások erős short pozíciókat nyitottak ezeknek az akcióknak a hatására. De egyáltalán nem lennék meglepődve. Ez legalább annyira beleillene abba a körbe, amiről úgy beszélünk, hogy a gazdaságpolitikai eszközöket felhasználják a közel álló cégeknek, illetve a klientúra gyarapodásának a növelésére. Tehát ez lehet a harmadik olyan elem, ami miatt lényegében azt kell mondanom, hogy szerencsejátékot játszik a jegybank. Az Európai Unió ellen folytatott folyamatos és kitartó harcot vagy háborút ön szerint mi indokolja? Mi tartja egyáltalán Orbán Viktort az Európai Unióban, amelyről egyébként szinte kizárólag csak rossz szava van? A pénz. Magyarul, hogy megkapjuk azt a 7000, 10 000 milliárdot, azt jó napot, hogy stílszerűen fejezzem ki magam? Most ezt a 7-10 000 milliárdot úgy említettem, mintha ez egy apró pénz lenne. Nem, úgy említettem egyáltalán. Azt jó napot. Hát erről szól a történet. Tehát, hogy világos legyen, a szabadságharcnak a lényege, a belpolitikai támogatás erősítése, a saját bázisnak az erősítése, a saját nimbusznak az erősítése, de kilépni nem lehet, mert abban a pillanatban elveszítjük azt az előbb hetet mondott, az előző időszakban ugye valóban 10 000 milliárd forintnyi támogatást, ami nélkül Magyarországon egyetlen centiméter út nem épült volna. Egyetlen kilométer vasúti pályát nem lehetett volna felújítani, nem lett volna infrastruktúrafejlesztés, nem lettek volna beruházások, a magyar mezőgazdaság összedőlt volna, ha nincsenek EU támogatások. De tovább megyek, ennek a pénznek a felhasználásával hihetetlen lehetőséghez jut az a kör, amely
gazdaságilag közel áll Orbánékhoz, hiszen ezeknek az EU beruházásoknak a nagy többségét ugye az a gazdasági kör valósítja meg, amelyek támogatják Orbán Viktor. Tehát az EU pénzek nélkül az ő piaci pozícióik is gyengülnének, az ő extra profitjuk is csökkenne. Azaz tehát erre a pénzre szükség van. Következésképp az nem opció Orbánék számára, hogy az egyébként korlátot jelentő Európai Uniót elhagyjuk, mert kényelmetlen ugye állandóan szembenézni azokkal a kritikákkal, amelyek onnan joggal érik a magyar kormányt. Az bizonyosodott be, hogy ennek a külső szabadságharcnak egyetlen olyan eleme van, amit Orbán semmilyen körülmények között nem veszthet el. Ez az uniós támogatások. Ezért aztán kerül, amibe kerül, egyetlen célt tartott szem elől, kikerülni a túlzott deficit eljárás hatálya alól, mert ha nem teszi, akkor ott beléphet az a szankció, hogy csökkentik vagy megvonják Magyarországon a támogatásokat. Ezt az egyet hajtotta végre. Ebből kikerül. Az összes többit nem. Következésképp az is bebizonyosodott, hogy ennek a rezsimnek igazán nemzetközi hatású kontrollja csak gazdasági fenyegetettség esetén van. Ha attól fél, hogy a támogatásokat megvonják, akkor hajlandó lépni. Ha nem, akkor pávatáncot folytat. Na de azért megvan ez a nemzetközi hatás is, mert az nem mindegy, hogy mekkora kamattal jutunk hitelhez, mekkora tőkét hajlandók befektetni a befektetők a magyar gazdaságba, hogy áll a forint árfolyama, hogy bóvliba vagyunk leminősítve. Ezek nyilvános adatok. Mindenkinek tulajdonképpen a saját bőrén kellene érezni az országban, hogy mennyit romlott például a forint értéke, amit volt szíves elmondani, az Orbán kormány 4 éve alatt. De miért nem nyitja ezt föl a szemeket? Mi erre a magyarázata, hogy az emberek többsége számára ezek nem nem evidenciák, hanem szinte nem is tudnak róla? A széles kör számára ez akkor érdekes, hogyha közvetlenül érinti őt. Kit érint közvetlenül egy ilyen árfolyamváltozás vagy árfolyamromlás? Hát nyilván azokat, akiknek van devizában adóssága, ugye? Ezeket az embereket komolyan érinti. Ez egy széles kör, és nem egyszerűen az úgynevezett lakossági devizahitelesekről, hanem a devizahitelre rendelkező vállalkozásokról, és persze, noha csökkent a devizában denominált államadósságállomány, az államnak a devizakitettségéről is szó van. Itt pedig mindenki vesztes egy árfolyamromlásnak a következményeként. Egyelőre az erőteljes árfolyamromlásnak az árakra gyakorolt hatását senki nem érzi, mert nincs inflációs nyomás a gazdaságban. 2 ok miatt. Egyfelől a válságot követően minden eddiginél élesebb a verseny a nemzetközi piacokon, az nem engedi meg, hogy a költségek növelésével árakat emeljenek a piacon rendelkezésre álló, kínálatot nyújtó vállalatok, szolgáltatók, termékértékesítők. Másfelől a magyar kormány mesterségesen, nagyon jelentős szegmensben csökkenti az árakat hatósági árakkal, ez a klasszikus és sikeres rezsicsökkentés. A 2 együttes hatására, és mert a lakosság egyelőre alig-alig vásárol többet, mint a válság legsúlyosabb éveiben, ezért igazán nincs fogyasztásnövekedés. Ha igazán nincs fogyasztásnövekedés, akkor nincs importbővülés. Hogyha nincs importbővülés, akkor az importon keresztül nem érvényesül a romló forint árfolyam, és az nem jelenik meg az árakban. Ma itt tartunk. De ez csak annyit jelent, hogy abban a pillanatban, ahogy a magyar gazdaság lábra áll, ahol elindulnak a beruházások, ha a lakosság elkezd többet fogyasztani, abban a pillanatban megnő az import. Ha megnő az import, pillanatokon belül begyűrűzik a forint árfolyam romlásának hatása az árakba. Azért az nem véletlen, hogy a rezsicsökkentés mellett a maginfláció az ma is 3 és 3,5% között ingadozik. Tehát nem 1%-on belüli, ahogy egyébként ugye a tavalyi év per éves inflációs adat ezt bizonyítja, hanem annál lényegesen rosszabb. A lakosság tehát késleltetetten fogja érezni ennek a felelőtlen gazdaságpolitikának vagy monetáris politikának a hatásait. De garantáltan be fog következni, ön azt mondja, nincs mese, nem lehet másképpen. Hát ilyen a világon nincs. Hát persze, hát nem lehet. Ráadásul ugye az elemzés egyik része arról is beszél, hogy a rövidtávú gazdasági döntéseknek a kedvező hatásai érdekében a jövőt zálogosítja el az Orbán kormány, de minden tekintetben. Na de most, a jövő és akkor az egy szűklátókörű politika, nem? Ha a következő 4 év is az övé, ennek a rossz vagy kellemetlen hatásai ott már mindenképpen jelentkezni fognak. Pontosan erről van szó. De ez a berendezkedés éppen a hatalom megtartása érdekében nem a jövővel számol, hanem a jelennel és a holnappal. A holnap utánnal nem.
és holnap egyelőre választások lesznek, tehát ezt a választást legyünk túl azon, így gondolkodhatnak, aztán majd jöhetnek a kellemetlen hatások. Igen, hát vannak ugye nézetek, amelyek azt mondják, hogy noha az országnak, a gazdaságnak, a társadalom egészének alapvetően káros az, ami ebben az elmúlt 4 évben történt, és a részletekről most már nem kell talán beszélnünk, mégis nem lenne szerencsés, hogyha most győzne az egyébként esélytelen ellenzék. Azért nem csak azért, mert Orbánék nyilvánvalóan megbénítanák, kormányzó képtelenné tennék ugye az új politikai hatalmat, hanem mert ennek a társaságnak kéne elvinni azt a balhét, ami a gazdaságban elkerülhetetlen. Vigyék csak el az Orbánék, mondják a cinikusok. Nem értek ezzel egyet természetesen, de van ebben valami ráció. Ott van az a 3,5-4 millió szegény, hogy ők, akik lesüllyedtek, munkanélkülévé váltak, ők például miért nem váltak ennek a rendszernek igen élénk kritikusává? Mert nem tudják magukat megszervezni. Azért azt tudni kell, hogy akik ezt a reménytelen helyzetben lévő társadalmi réteget vagy csoportokat alkotják, az ő szavuk voltaképpen nem hallik el. Ugye kikről van szó? Azokról, akik tartósan munkanélküliek. Ugye őket beterelték erőszakosan a közmunkásoknak a táborába, növelve a létszámukat, és ugye mondják, hogy álljon meg a menet, nem kell éhen halnotok, mert a közmunkáért fizetünk annyit, hogy kenyérre van pénzetek. Na de valóságos munkahelyeket lehetett volna teremteni? Hát valóságos munkahelyeket egy jó gazdaságpolitikával persze, hogy lehetett volna. Nem kellett volna ugye kiüldözni a bankokat, nem kellett volna lehetetlenné tenni a beruházások finanszírozását, nem kellett volna elbizonytalanítani a nagy közmunkszolgáltatókat, nem kellett volna a multikat ültözni, nem kellett volna a tőkebefektetőket lehetetlen helyzetbe hozni. Ebben az esetben a gazdaság fejlődése lényegesen dinamikusabb lenne. Amiről beszélünk, nem kellett volna a potenciális gazdasági növekedést az egyébként olyan évi 3-4%-os elvi lehetőségről 0,1%-os szintre levinni. Ebben az esetben akkor munkahelyek is létrejöttek volna. Így természetesen csak alibi munkahelyek jönnek létre. Na de azért a fenyegetettségnek az érzése, ha már a kérdés elhangzott, ebben a körben is megvan. A közmunkásnak lehet azt mondani, hogy ha jártatod a szádat, holnap nem kapod meg még azt a 27 vagy 42 000 forintodat se, amit jelenleg megkapsz. Tehát jobban teszed, hogyha a saját érdekedből befogod a szádat. De tessék végig gondolni, minden egyes intézmény élére azoknak a lojális embereknek a képviselőit ültették, akik ezeket az intézményeket kézbe tartják. Akár oktatási intézményről, akár egészségügyi intézményről van szó. Ott kifejezetten egzisztenciális fenyegetettség érvényesül. El lehet azt képzelni, hogy egy ilyen oktatási rendszer átszabása után lényegében néhány száz ember tiltakozásával meg lehet úszni az ügyet? Nem lehet elképzelni egy demokratikus országban. Egy ilyen megfélemlített országban el lehet képzelni. Beszéljünk még világosabban. El lehet azt képzelni, hogy azok a nagy családosok, akik nem nagy jövedelemmel rendelkeznek, következésképp nem tudják azokat az előnyöket a maguk számára igénybe venni, amellyel a nagy jövedelmű, nagy családások rendelkeznek, adókedvezménytől kezdve, család támogatáson keresztül, azok fölemelik a hangjukat. Ők a cigányok. Ennél durvább diszkriminációt még magyar rezsim nem hozott létre, mint amit ők. Nézze meg, milyen esély van arra, hogy a nyomorból ezek az emberek kitörjenek. Hát hiába születnek papíron ilyen-olyan programok, és vannak díszpintyek, akik képviselik ugye ezeknek a rétegeknek a jelenlétével demonstrálva, tulajdonképpen biodíszletként minden egyes politikai rendezvényen. Ettől ez a több százezeres vagy milliós tömeg éhhalálra van ítélve. Tehát a nagy többségnek az a része, aki valamilyen mértékben államfüggő, vagy segélyeket kap, közmunkát kap, vagy a közszolgálatban dolgozik, egészségügyben, oktatásban, hivatalokban, kultúrában, az egzisztenciálisan fél. Következésképp a társadalomnak az a része, amely rosszabbul él, amely leszakadó félben van, sőt, egy része a kilátástalansággal küzd, az egyszerűen nem tud és nem mer megszólalni. Na akkor jussunk el a végső pontra, mert hogy időnk letelt. Ön szerint mi következne, ha megnyernék a választásokat, mármint hogy a Fidesz?
Abban ugye sokan reménykednek, hogy eljön a konszolidáció. De egyrészt konszolidálni ezt a mérhetetlenül igazságtalan rendszert, hát már önmagában véve szerintem nem lehet. Ez nem lenne kevésbé korrupt vagy igazságtalan attól, hogy konszolidáció következik be. Másrészt, és ez itt a kérdés lényege, Orbán Viktor alkalmas arra, hogy ő konszolidáljon, ami a személyiségi jegyeit illeti? Orbán személyiségi jegyei az állandó harcost, a konfliktusokban magát kiélő vezető szerepét nyilvánvalóan nem fogja tudni levetni, és egyik napról a másikra az ő egyénisége nem fog megváltozni. Ám de a kényszerek azért azok nagyon erősek tudnak lenni. Ha a gazdaságban a felhalmozott adósságok és feszültségek utat törnek maguknak, és ez csak időkérdése. Egészen biztos, hogy be fog következni. Nem vagyok jóstát, nem tudom megmondani, hogy a következő ciklusnak a közepén vagy a végén, de be fognak következni. Be fog következni mi? Elkezd nőni az árszínvonal, romlani fog az életszínvonal, az adósságokat ki kell fizetni, nem tudjuk az adósságcsapdát elkerülni, nem tudjuk csökkenteni az adósságokat. Az elmaradt beruházások miatt kevesebb és nem több lesz a munkahely. Egyre kevesebb embernek kell eltartania egyre többet a demográfiai folyamatok előre haladtával. Egyre nehezebb lesz az egészségügyet finanszírozni. Egyre nehezebb lesz a nyugdíjrendszert finanszírozni. A rezsicsökkentés következményeként előbb-utóbb vagy romlani fog az ellátás színvonala a közműveknél, vagy hirtelen kell árat emelni. Nem sorolom tovább, nem akarok reklámot csinálni, de föl van sorolva, hogy milyen jövőt felélő döntéseket hozott az elmúlt 4 évben az Orbán kormány. Ebben a cikkben. Tehát ezek utat törnek maguknak. Csak azt akarom mondani, hogy a gazdasági kényszer tehát előbb-utóbb a politika megváltoztatására fogja kényszeríteni a hatalmat. Ennél azonban azt gondolom fontosabb. És képes lesz erre ön szerint? Na, ez a dolog lényege. Ugye minden ilyen rezsim belülről szokott fölbomlani és elrohadni. Abban a pillanatban, ahogy, és maradjunk a maffia hasonlatnál, a keresztapa, a család egyre bővülő tagjait már nem tudja megfelelően ellátni anyagi javakkal, biztonsággal, jövedelemmel, piaccal, támogatással, akkor arra kényszerül, hogy elvegyen azoktól, akiknek van, és ez újraossza. Következésképp jövedelmet, piacot, jogosítványt, támogatást kell előbb-utóbb elvonni azoktól, akiknek még van, vagy akiknek juttatott. Következésképp előbb-utóbb olyan érdeksérelmeket fog okozni a saját táborán belül, amelyek ezt a fajta látszategységet fölbontják. Ez pedig óhatatlanul az ilyen rezsimeknek az összeomlásához vezet. Én pontosan tudom, hogy ugye ez az a vörös fonal, amerre azt szoktuk mondani, hogy hosszú távon persze mindig a józanész győzedelmeskedik, de hát Keynes-től tudjuk, hogy hosszú távon meg mindannyian halottak vagyunk. Ez biztató perspektíva így végszóként. Köszönöm szépen, mára ennyi volt a műsorunk, jövünk legközelebb is.